Bognár Nóra kiváló eredményekkel büszkélkedhet sportmászás terén, úgy a hazai, mint a nemzetközi versenyeken. Akárhol megjelenik, ott van az elsők között, és a legfényesebb érmet hozza magával, mondták edzői. Az én jövő évi terveim ugye főként ciklára fognak irányulni, mivel így, hogy Miskolcra elköltöztem az egyetem miatt, így több lehetőségem van ciklán teljesíteni, így a céljaim is arra felé irányulnak. Szeretném kitolni a határaimat, minél nehezebb fokozatokban teljesíteni, így a Szerb Sziklamászó Szövetségnek is a feltételeit teljesíteni. A sportklub jelenleg 232 tagot számlál, de folyamatosan bővül a szabadkai hegymászók száma, mondta Straka Andrea, a Szabadkai Spartacus hegymászóklub elnöke. Nagyon büszkék vagyunk az elért eredményekre, mert egy picinya klubunk, egy alföldi klubról van szó, és mégis a hegymászásban kitűnő eredményeket mutattunk fel. Igen, most fogjuk kiosztani a jutalmakat is a legsikeresebb sportolóknak, és mindazoknak, akik segítették a klub munkáját. A következő év, illetve most már az idei év, de mondhatjuk, hogy a következő sportszezon, a 2024-es év nagy kihívásokkal áll előttünk, ugyanis Szabadka elnyerte az Európai Sportvárosának a címét, és ez minden sportolónak óriási kihívás, de felelősség is, mert be kell bizonyítanunk, hogy Szabadka tényleg megérdemli ezt a címet. A sportklub legtehetségesebb sportolóinak a sportmászók bizonyultak, de a hegyi tájfutók, illetve a hegymászók is szép eredményekkel büszkélkedhetnek. A sportolók mellett médiaházunk is oklevélben részesült a közgyűlésen.